Isten áldjon benneteket, testvérek! Ez itt az 5. rész. A 4. részben említettem, hogy amikor az angyal tollakat megkapta a feleségem, mondtam, hogy történt egy csoda, dicsőség az Úrnak. És akkor említettem azt is, hogy egyébként történt még egy csoda, amit majd később fogok elmondani, lehet, hogy az 5. részben, és úgy jött ki, hogy ilyen az 5. részben mondom el. Először szeretnék valamit mondani még el az angyaltóról, hogy amikor megláttam, hogy még először láttam meg így megjelenni, csodálatos volt, dicsőség az Úrnak, nagyon, nagyon jó volt látni, és az embert úgy az ilyen dolgok megváltoztassák. És nagyon boldog is az ember, ugye, hogy mikor ilyen csodákat lát, dicsőség az Úrnak. És ugye, mikor mondtam akkor, hogy még egy csoda, ez egy hatalmas csoda, ez is dicsőség az Úrnak, és ez egy gyógyulás. És tudjátok, a 4. rész készítése közben ez a 2 csoda is történt, dicsőség az Úrnak. Áldás van az Úrnak minden munkájában. És akkor szóval ez egy gyógyulás volt, és egy nagy gyógyulás, dicsőség az Úrnak. Hogy miért is nem mondtam el azonnal, mert ugye persze természetesen mi már tudtuk, hogy dicsőség az Úrnak, ez megtörtént, ez egy gyógyulás, de mint például a leprást is, ugye, amikor meggyógyította Jézus, azt mondta neki, hogy menj és mutasd meg magad a papoknak, és mutasd be a hála áldozatot. Tehát az embernek ebben a földi életben ugye be kell mutatni, és hát el kell mondani azt is, hogy az orvosoknak is ugye a gyógyulásról meg kell erősítsék, és csak utána lehet ezt mondani, mert hogyha most azonnal mondtam volna, akkor mondták volna, hogy hát na most jó, hogy ti úgy gondoljátok, de ezt egy orvosról is meg kell erősíteni. Tehát értitek, hogy mit akarok mondani, de dicsőség az Úrnak, mi már természetesen tudtuk akkor is. És mikor az orvoshoz is elmentünk, már csak azt vártuk persze, hogy ő is mondja meg, hogy igenis, gyógyulás történt, dicsőség az Úrnak, mert ezt már mi tudtuk. Szóval, hogyan is történt ez? Mi is volt ez? Hát ez a feleségemmel történt megint. Tudjátok, már jóval tavaly előtt így a szekcsont, vagy felült a sábel szekcsontnál, ugye volt neki egy ilyen, nem is tudom mi volt, ez egy ilyen görcs. Ugye, hát érintésre érzékeny volt neki, és akkor elment a házi orvoshoz, és ugye az azt mondta neki, hogy hát egy zsírmirigyével nem is kell foglalkozni, nem is kell vele törődni, ezt hagyni kell úgy, ahogy van. És ez egy jó pár hónapon keresztül így ment, míg elmentünk egy orvoshoz, egy vizsgálatra, és akkor, hogy vizsgálták, az orvos tapingatott neki, és akkor észrevette, hogy ha hozzányúl, akkor hogy a feleség úgy érzékeny volt neki, tehát hogy fájt. És akkor az mondta neki, hogy ez mi volt, és akkor ő elmondta neki, hogy van ott egy görcs, de a házorvos azt mondta, hogy ilyen zsírmirigy, nem is kell vele foglalkozni, tehát semmi gond.
És ő azt mondta, hogy azért ő azt megnézni, és akkor megvizsgálták. És kiderült az, hogy sajnos egy jó indulatú daganat volt, és akkor ugye, hát ez még tavaly derült ki, és folyamatosan kellett mindig járni orvoshoz, meg ellenőrizgetni a vérét is, ugye, mert azt mondták, hogy majd akkor műtik meg, ha távolodjon Jézus nevében, ha rossz indulatnak indul, ami nem is értem, elég bonyolult dolog itt az orvosoknál, meg kell várni, még rossz indulatú, meg minden, hát mindegy, de dicsőség az Úrnak, az Úr az orvosok orvosa. Ő a legmegbízhatóbb, benne nem lehet csalódni, ő benne teljesen meg lehet bízni. Ő tudja, mit, mikor, hogyan kell. És akkor ugye a 4. részben, mikor készítettem, mikor mondtam nektek, hogy dicsőített, és a webkamerát próbáltam felvenni, hogy a kereszt kezd megjelenni neki a csuklóján, utána ő ugyanúgy ugye tovább folytatta a dicséretet, és amikor mikor mondtam azt is ugye, hogy a kis unokámnak, a kisfiúnak, amikor ő imádkozott, ért egy ilyen gömböt érzett a kezébe, most ugyanaz érezte, ugyanaz jelent meg neki, és akkor ő alatt, hogy tegye rá a kezét, és oda rátette sát, úgy magának oda, a kezét oda rakta, és utána, amikor befejezte az imát, azt mondta nekem, hogy dicsőség az Úrnak, örült nagyon, és azt mondta, hogy ő meggyógyult, megszabadult, eltűnt onnan a daganat. És ugye valóban, mert olyan volt, hogy tapintható volt, meg látható is, mert ilyen ducolás volt ott neki, és most, amikor eltűnt, még be volt neki esve. És tapingatta ő is, és nem éreztünk semmit. És ezek előtt, ha így leengedte magát, akkor nyomott neki, tehát érizte. De most hiába akár lehajlott fel, azt mondta, nem ériz semmit, tehát eltűnt onnan, és meggyógyult, dicsőség az Úrnak. És ez valóban így volt, igen. Mi már tudtuk, hogy meggyógyult, és örültünk is. De ugye várni kellett, még majd, mert el kellett menni egy vizsgálatra, és mi elmentünk, és ugye, ahogy már mondtam, hogy tudtuk, hogy meggyógyult, és azt vártuk, hogy majd az orvos mondja, hogy igen, meggyógyult, mert már ebben biztos voltunk. Tudtuk, hogy az Úr meggyógyított, a dicsőség az Úrnak. És amikor elmentünk az orvoshoz, nézte az orvos, megtapingatta neki, azt mondta, hogy nem érzi, de megvizsgálta ilyen ultrahanggal, meg mit tudom, hogy nem csúszott el, vagy furakodott ebbe máshova, vagy mit tudom én, de hát így jó végig pásztázta és megvizsgálta, hogy ő biztos legyen benne. És amikor megvizsgálta, a feleségem, hogy elmondta, hogy az asszisztens nőnek mondta, hogy, mert a feleségem mondta, hogy na, hogy mi van, és kérdezte, és akkor mondta az asszisztens nőnek, hogy hát írja be a papírba, hogy Beriné műtéti beavatkozás nélkül megszabadult a daganattól. Dicsőség az Úrnak. Tehát, hogy eltűnt. És tudjátok, ez nagyon nagy bizonság, mert azért az ilyen betegségek is megkeserítik az embernek az életét.
volt olyan helyzet, hogy mikor elmentünk az orvoshoz, mondták, hogy azonnali sürgősen menjen a vérvétel, ugye már megijedtünk, és akkor elmentünk, dicsőség az Úrnak, minden rendben volt a vérével. Mondták, említették, hogy hát nőtt is azóta, de dicsőség az Úrnak, megszabadult, az Úr megszabadította. Az Úr egyszerűen megfogta és eltüntette. Nagyon nagy dolgok ezek. Tudjátok, nem lehetünk elég hálásak Istennek. Isten mindennek fölött való. Dicsőség az Úrnak. De majd ő fog róla erről beszélni, fog bizonyságot tenni. És tudjátok, amiket kaptunk, ilyen angyaltollat, meg drágakövet, azt én egy ilyen rámába raktam bele. Dicsőség az Úrnak. Megmutatom nektek azért. Eztet én kaptam. Tehát egyet én is kaptam, a többit azt mindent a feleségem. Dicsőség az Úrnak. És tudjátok, ez nagyon csodálatos dolog, nagyon jó dolog, hogy mikor az ember ilyen jeleket és csodákat lát és tapasztal. De ami nagyon fontos, hogy Istent kell szeretni, Istent kell imádni. Na, Isten áldjon meg benneteket, drága testvéreim, egy nagyon nagy bizonságot szeretnék megosztani veletek, hogy az Úr milyen csodálatos, és hogy miből hozott engemet ki. Nagyon sok mindenből kihozott már az Úr, de ezt még nem mondtam el nektek bizonságul, úgyhogy most elmondanám nektek. Hosszú ideje járok kezelésre, és kiderült, hogy a gyomrom szájába, a szekcsontba találtak nálam egy daganatot. És elsőnek ciszta volt, aztán daganat volt, és azt mondták nekem, hogy eljött az ideje, amikor mondták nekem azt, hogy műtétre kerül a sor, de az egészségállapotom nem engedte, hol a gyulladás véget, hol a vérszegénységem véget, nem lehetett műteni, és meg kellett várni azt nekem, hogy a gyulladásom menjen le, és utána megpróbálnak segíteni. Ugye pajzsmirigy túltengés véget se lehetett. A májam le van gyengülve, ahol problémák vannak, mégis véget se tudtak műteni, és hogy a cisztából lett egy daganat, és egy elsőnek úgy kezdődött nekem, hogy ez egy jó indulatú daganat volt, és pár hónap múlva visszamentem, egy gyomortükrözésen is nézték, és azt mondták nekem, hogy ez már rossz indulatú daganat lett, csak annyiból volt még nekem jó, hogy a vérem nem volt megfertőződve. Így a véremet is ellenőrizték, hogy nem fertőződött meg, de nem hál' legyen a Jóistenemnek, nem volt olyan, hogy áttétes, meg ilyesmi, de rossz volt már a daganat. És ugye a többi videóból is látszik, meg mondtuk is, hogy nagyon sokszor dicsérek és imádkozok, napi szinten az Úrral vagyok, de sajnos ez, hogy én magam nem szoktam imádkozni.
Minden emberért imádkozok, a betegekért, a gyerekeimért, a férjemért. De magam én nem szoktam imádkozni, csak mindig azt kérem az Úrt, hogy erősítsen meg hitbe. És egy nap dicsértem, és a kezem, a tenyerem ott van forrónak éreztem. És olyan volt, mintha megemelkedett volna a kezem, és mintha valaki irányította volna a kezemet, ráraktam a hasamra. Elkezdtem imádkozni, nyelveken is, de azt tudom, hogy mit kértem az Úrtól, és még akkor tűnt fel nekem, hogy engemet az Úr ettől megszabadított. Csak mikor leültem, már, hogy volt nekem az a daganatom, hogy leültem, leeresztettem a vállam, nyomódott a gyomrom szája. És mikor vége volt a dicsértem, és valamikor véget ért, én leültem, és úgy leeresztettem a két vállamat, és nem éreztem azt, hogy nekem ott nyom. Oda tettem a kezemet, néztem, nem volt ott semmi. És akkor a férjemnek mondtam, hogy felhoztam porrót, hogy nézze meg, hogy van még ott nekem az a nagy duc, mert kísérő szemmel is lehetett látni, így kívül innen, hogy ottan ducos volt nekem, egy duc volt ott. És ő is nézte, hogy még a helyére sem be volt süllyedve, nem volt ott a helye. És nem azt mondom, hogy kételkedtem az Úrba, mert tényleg nem volt bennem kétel az, hogy na ott van, vagy nincs. Meg voltam róla győződve és bizonyosodva, hogy nekem az onnan az Úr elvette. De én ezt testvéreim, én még még azért nem is tettem eleinte bizonságot erről, mert még mindig meg akartam győződni róla, nem azért, mert nem hittem el, hogy azt akartam ezzel is, hogy még jobban meg legyen erősítve az én bizonságom. Vissza kellett menjek vizsgálatra, és mikor bementem, én tudtam, hogy nincs ott. Megvizsgáltak, és ütett nekem a doktornő, hova lett a daganatom. Azt mondom, engem az Úr megszabadított, tényleg nekem már nincs. És akkor ő is azt mondta, hogy na hál' Istennek, azt mondja, ez már nincs, ebben már nincs daganat. Azt mondta, már lesz egy olyan vizsgálatom, hogy a helyét majd megtisztítsák. De én hiszem és tudom, hogy annak még a helyi nyoma sincs. Mert amit az Úr megszabadít, az valósan meg van szabadítva. És azóta nekem könnyebb a hajlásom, a levegővételem is könnyebb, már nem fáj a mellkasom, és a gyomrom szája nem fáj úgy. Én tudom és hiszem, hogy engem a názáreti Jézusom meggyógyít, és köszönöm neki. Ez a testvérem, azért mondtam el nektek ezt a bizonságot, hogyha az embernek van ilyen betegsége, kisebb, nagyobb, az Úrba kell bízni, és arra kell tenni, és el kell hinni azt, hogy igenis én meggyógyultam, és a hitetek által meg is gyógyultak. Tudjátok, testvéreim, nem könnyű néha a gonosznak, a gonosz embert nem kell piszkálja. De mi keresztényeknek se, nem azt mondom, hogy könnyű, nem könnyű az életünk. Mert vannak benne nehézségek, betegségek, akadályok, küszködések, de ha Istenbe megmaradsz, vagy megtész, könnyebb lesz, higgyétek el nekem, testvéreim. Ezzel a bizonsággal is csak azt akartam nektek, hogy lássátok, hogy van ilyen, hogy ahol az Úr van, ott gyógyulás van, szabadulás van. Én arra kérek mindenkit, hogy térjen meg. Térjen meg, és hogyha beteg vagy, és pont ezt a videót nézed, ne félj kérni az Úrtól. És ne legyen benned az, hogy ne talán te nem gyógyulsz meg, de meg fogsz te is gyógyulni, hogyha most ezt betegen nézed, mert Isten mindenkit egyformán szeret. Egyikünket se szeret jobban a másiktól. Isten és személyválogatás nincs. Köszönöm, hogy meghallgattatok, a Mennyatyám a Jézus nevében, óvjon és védelmezzem meg benneteket. Amen. Isten áldjon benneteket. Te nem tudsz beszélni. Nem tudsz róla, de én már csináltam Ja, nem tudsz beszélni. Nem azt mondom, én már csináltam erről. Majd ebben, hogy ezt vágom. Ja. Jó, És beemlítettem azt, hogy mondtad azt, hogy ugye mikor a házorvoshoz először elmentél, azt mondta a házorvos, hogy ilyen zsírmirigy.
Jó, hát igen. Amíg legelső. Azt mondta, hogy De abban már nem olyan kell régóta foglalkozni. nekem. Azt mondta nekem, azzal ne foglalkozok, az a kis zsírmirigy, az eltűnik. Hát igen. Csak hát na, daganat lett belőle, De de mindegy. Amúgy én el elmondtam, kell vele menni, orvos. elmondtam benne, azt majd hozzáállom úgyis. Még annyit, hogy ugye, Lehet, de nincs az óra. ugye említetted, hogy is mondtad, hogy vannak gondjai a híveknek is, hát persze. Hát nem. De azt mondja a Biblia, hogy sok baja van az igaznak, de valamennyiben megszabadítsa az Úr. Imádom Esztert, minden nap felmondom. Sok az igaznak a baja, de valamennyiből az Úr megszabadítsa. Amen. Engemet is megszabadított, már látod. Mit ő megszabadított engemet? Dicsőség Hát az üveje Isten legyen. valamennyi bajból megszabadítsa. Akivel az Úr van, kicsire lehetetlen. Én azt mondom, és vallom, hallja a drága testvéreim is. Hallják, amit mondok. Ezt tettem, most mondok, élek, az Úré vagyok. Ha meghalok, akkor is az Úré vagyok. Engem senki és semmi el nem szakít tőle. Alig várom, dicsérjek, töltük ezekbe Szent Szellemmel. Akkor vagyok a legboldogabb, szerelmes vagyok az én Istenemben. Jobban szeretem mindennél ezen a világon. Tudjátok, elgondolkoztam azon, hogy tényleg mi mindent megadott már az Úr, de főleg neked. És valahol ez, ahogy elgondolkoztam rajta, hogy mi is lehet, az első videóban, amikor bizonságot tettem például arról, hogy mikor egy angyal leszállt és rám tette a kezét, hogy akkor én azt hogy? És akkor, ha elgondolkozok rajta, hogy én akkoriban ugye csak azt kértem Istentől, hogy hagyd érezzem, hogy ő Szent Szellemét, mert hiányzott Istennek a jelenléte. Minden nap És legyen közös. szívvel fordultam hozzá. És tudjál, te neked, ezt már hogy említettem már, hogy amikor dicsér, megszűnik a világ körülötte. Hiába szólnak hozzá, hiába beszélnek, nem csak átadja magát Istennek, és csak Istennel van. Én azt sem vettem észre, amikor megkaptam az arany, az angyaltól, az ráncigáltál, hát nem éreztem én semmit. Igen, abban is, hogy amikor mondod, meg akartam neki mutatni, hogy mit kapott, hogy meg ráncigálni kellett kétszer. Szerintem felmennének, észrevegye. erre volnának a házba, azt sem venném észre. Tehát is valahol itt a lényeg, hogy az embernek a szívétől függ, hogy szereti Istent. Nem az a kérdés, hogy Isten szeret-e benneteket, mert Isten mindenki szeret. Az a kérdés, hogy te szereted-e Istent, Én és imádom. hogy mennyire. Na most ahol mit én dicsér, a szám, a fejem meg másfelé járkálnak. Igen, ez a lényeg, hogy az ember teljesen át tudja magát adni Istennek. Hogy csak Isten legyen, meg ő. Tudjátok, vannak pásztorok, akik, hát van olyan is, aki félre tanít. Van, aki nem is hisz az ilyenekben. Ne, most nem ezt akarom. Van olyan, aki félre is tanít. Ugye nagyon fontos az, hogy közösséged legyen Istennel, hogy csak te, meg Isten. Ez nagyon fontos. Én ismerek olyan pásztort, akit hát a tanítványától, akit hallottam, vagyis hát tehát oda járt a gyülekezetbe, és az a pásztor azt mondta neki, hogy ne imádkozzon, ne is imádkozzon Istenhez, ha ő nincs ott. Mert csak akkor imádkozhat, ha ő ott van. Istenem. Tehát ez egy olyan hazugság, egy olyan félrevezetés, amikor pont az a lényeg, hogy Istennel mindig kapcsolatban legyél. Hát jó. És
kialakuljon a te, hogy is mondjam ezt, a te közösséged Istennel, Kapcsolatjuk. a te kapcsolatod kialakuljon Istennel. Mert nem elég, és erre is mondják, hogy a pásztorod nem fog bevinni a mennybe, mi sem fogunk bevinni a mennybe, meg senkit nem tud bevinni a mennybe. Ezt csak egyedül Isten tudja megcsinálni. És pont ez a lényeg, hogy legyen kapcsolatod Istennel. Már meg azért egy héten egyszer ez kevés volna Istennel, hogy Most ne csak csak az, alkalmanként egyszer. ne csak azért higgyen valaki, mert hogy valaki ezt mondja. Neked meg kell ismerned Istent. Ha szereted Istent, meg kell ismerned Istent. És ez úgy megy, amikor közösségbe vagy vele. Amikor Istennek a jelenlétébe be tudod lépni. És amikor tényleg az embernek a dicsérete imádat, amikor imádod Istent, amikor szereted Istent, amikor tényleg Isten az első mindenben. Nincs hozzá fogható. Nincs hozzá hasonló szeretet, mint amit ő ad. Hát igen, és már ugye, most már mi az utolsó napokat éljük, most már fel kell ébredni. Fel kell ébredni mindenkinek. És ide, hogy Isten keressék. Hát akik meg megtértek, és meg vannak nagyon fáradva, azt üzenem, aki nagyon meg van fárad, úgy van vele, hogy hiszem én, hogy van Isten, tudja is, hogy létezik, de mégse teszi oda magát, akkor az álljon fel, és tegye oda magát, tegye be azt a dicsőítőt, amit mind szép, de amit úgy jobban szeret, vagy jobban betöltekezik rá, és adja magát oda az Úrnak. Higgyétek el, drága testvéreim, nem tudok sok mindent a Bibliából, inkább úgy nálunk a férjem, amelyik tényleg úgy jobban el is tudja mondani, meg is érti, de amikor dicsérek, nem tudok rá semmi olyasmit, nem tudom el sem mondani. Nem tudom szavakba elmondani, hogy mit érzek. Talán, mikor az ember anyává válik legelsőnek, azt beladják azt az első gyermekét, vagy a 20-at a kezébe. Milyen öröm az már. Imádom a gyerekeimet. A szülők tudják, akinek van gyereke, tudja, hogy milyen fontos neki, mennyire szereti. És szülők vagyunk mi is. Imádom a gyerekeimet, az unokáimat. De Isten jelenlétét még jobban szeretem. Amikor betöltek ezek a drága szent szellemmel, azt érzem olyan, hogyha lebegnénk. A szavat nem tudok rá mondani. Alig várom azt a percet, hogy dicsérjek. Mert akkor nem én vagyok. Nem is létezek itt ebben a világban. Térjetek meg, drága testvéreim! Térjetek meg minél hamarabb! Arra kérem, drága mennyatyámat, hogy senki ne legyen a sátánnak itt. Igen, tehát tudjátok, igen, azt amúgy is akartam. Tudjátok, hogy mit akartam mondani. Igen, azt akartam mondani, hogy nem vagyunk mi különbek senkitől. Egy fokkal se. De ahogy azt említettem is már, hogy hát ne higgyétek azt, hogy nem imádkozhattok, meg amikor ilyen hülyeségek mondanak, de ahogy is nem. De vannak olyanok, hogy olyan tanítások, hogy azt mondják, hogy te ne imádkozz otthon, nem szabad. Csak ha ott a pásztorod, csak a pásztorod tehet mindent, csak abban lehet minden. Nem. Hát ki a te pásztorod? Názáret Jézusom. Ámen. Jézus, ő az igazi pásztor. Ha szereted Istent, akkor közösségbe kell, hogy legyél vele. Akkor beszélned kell vele mindig. A jelenlétébe kell, hogy kerüljél. És ez nagyon fontos dolog.
És ezért mondom, hogy nem vagyunk mi különbek, semmivel se, csak a mi szívünkben Isten van. Amen. És ha Isten szeressük, akkor mi nekünk Isten kell. Mindenféleképpen Isten kell. És Istenhez megyünk. Próbáljátok ki, és meglássátok, mikor közösségbe kerültök vele, és minél jobban megismeritek Istent, annál jobban megnyilvánítsa magát. És meglássátok, hogy ami a Bibliában van, Isten szava minden igaz. Minden szava igaz. Amen. Dicsőség az Úrnak. Igen, én is akartam ezt, hogy ériztem azt, hogy imádkoznál értük azért. Na, szívemben van. És úgy látom, hogy te is érizted, akkor ez Ma nem ketten mondjuk véletlen. az Úrtól. Dicsőség Uram, neked, drága Isten. Tudjátok, hát a feleségemet nem kell nektek bemutatni, mert lássátok, hogy mennyi jelek, csodák történnek vele. Felkent Isten gyermeke, szereti Isten. És akkor most, ha megengeditek, imádkozna majd értetek, hát fogadjátok Jézus nevébe, Amen. és legyen értetek. Mert imádkozok, én szoktam is az Úr kérni. Gyivadja szólt a számba, ne én magamtól. Isten áldjon benneteket, szeretném, ha Isten meghallgatná ezt az imát, és az ő dicsőségére legyen minden. Drága mennyei Atyám, Uram, hálát adok neked, Uram, ezért a mai napért is, Uram. Köszönöm, drága Istenem, a te jelenlétet, Uram, a te tüzedet, Uram. Uram, ki néz ezt a videót, Uram, és azokat is, Uram, akik, Uram, nem lássák, Uram. Uram, áldjál meg minden embert, Uram, ezen a földön, Uram. Amen. Uram, kérlek téged, Uram, ha a betegek nézik most, Uram, ezt a videót, Uram. Uram, kérlek téged, Uram, tedd rájuk, Uram, a te drága gyógyító kezedet, Uram. És Uram, kenn meg őket, Uram, a te drága véreddel, Uram. Uram, minden beteg gyógyuljon meg a te nevedbe, a te sebeidbe, Uram. Uram, áldjál meg minden családot, Uram, áldjál meg minden embert, Uram. És kérlek téged, Uram, emeld fel, Uram, a hitetleneket, Uram, nyisd meg, Uram, az ő szívüket, Uram, hogy felét forduljanak, Uram. Uram, kérlek, segíts nekik, Uram, hogy hitre jussanak, Uram, valós megtérést kapjanak tőled, Uram. Uram, a te drága kezeid, Uram, nem rövidültek meg, Uram. Uram, te, Uram, nálad nincs lehetetlen, názáreti Jézusom. Emeld fel, Uram, az embereket hitbe, Uram. És Uram, a megtérőket, Uram, akik meg vannak térve, Uram, de meg vannak, Uram, fáradva, Uram, csüggedve, Uram. Uram, te áld meg őket, Uram, és hitbe emeld fel őket, drága Istenem. Uram, áldjál meg minden embert, Uram. Mindegyiket áld meg, Uram. Ezen a világon, drága Istenem. Kérlek téged, Uram, vannak olyan emberek, Uram, akinek, Uram, nehézségek, problémájuk van, Uram. Uram, te hozz ki őket, Uram, győztesen belőle, drága mennyei Atyám. A te fiad a názáreti Jézus nevébe, Uram. Uram, kérlek téged, Uram, áldjál meg minden családot, Uram. Legyen szeretet, békesség, Uram, egység közöttök, drága Istenem. Köszönöm, Uram, hogy meghallgatol engem, Uram. Köszönöm, Uram, hogy nem fordítod el, Uram, a te drága orcára tőlünk, Uram. Uram, a te drága szeretet,